A Jákim Stúdióval először a 90-es évek végén találkoztam egy keresztény fesztiválon. Lenyűgözött a színdarab, lenyűgözött az, hogy milyen humorral fűszerezve adták elő a színdarabot. De ami leginkább megfogott az, hogy hívő keresztény emberek ilyen magas színvonalú műalkotást vittek színre. Ezek után nem volt kérdés számomra, hogyha bárhol tudomásomra jut, hogy fellépnek, színdarabot adnak elő, akkor ott a helyem. Részben, mert szórakoztat a humoruk, részben, mert rengeteget kapok a színdarab üzeneteiből. 2009-ben, amikor lelkész lettem Délpesten, igyekeztem első teendőim közé bepréselni azt, hogy a vezetőséget meggyőzzem, hogy mi hamarabb kezdjük el pénzügyileg is támogatni ezt a hiánypótló szolgálatot. Rendkívül fontosnak tartom a munkájukat, hiszen világi és magyar klasszikusokat egyaránt feldolgoznak, előadnak, az ő humorukkal fűszerezve, az evangéliumi világlátást belevíve minden egyes színdarabba, megjelenítve mindazt, amiről a világ szól, mindazt, amit a mi teremtőnk valójában üzenni akar. Most is éppen egy nagyon nehéz darabon dolgoznak. Szeretnék mindenkit arra bátorítani, hogy álljon mögéjük. Ha művészi beállítottságú vagy, keresd meg őket, hogyan tudsz csatlakozni hozzájuk. Akár hívő emberekként imádkozzatok értük, támogassátok őket. Ha gyülekezeti vezető vagy, akkor gondolkodjatok el azon, hogy gyülekezetként álljatok mögéjük, mind szellemileg, mind pénzügyileg. Találkozzunk a Jákim Stúdió következő előadásán.